Ebben a videóban azzal fogjuk kezdeni, hogy megmutatom a házam. Itt a lány részleg van, itt már a fiú. Mondjuk ez fiús lányos is egybe. Ez mindjárt megmutatom mi. Ez semmi. Ez. Itt vannak a fiú ruhái, a tabletje, a telefonja, a laptopja, meg a fülhallgatója. Itt ezek vannak. Ja, a lánynál még meg sem mutattam. Itt a pénz, itt a ruha. Itt vannak a tabletjei, meg itt meg a pénz. Na, igen, itt van a fürdőszoba. Mondjuk nem lett a legszebb, de azért na. Itt a kutya meg a macska részleg van. Na. Először egy kicsit átalakítom. Na, szóval így rendeztem át, hogy átrendeztem a falt meg a padlót. Szerintetek hány? Mennyi? 10 per mennyi? Írjátok meg kommentbe. Na, kezdjük is el. Na. 3. Na hát inkább. Anya, sír a baba. Ja, igen, lányom. Sír a baba. Gyere, ne sír, gyere. Csicsi papa, csicsi papa. Csicsi papa. Csicsi papa, csicsi papa, csicsi papa. Na. Folytatjuk. Csicsi papa, mondja. Ott. Anna, kaphatok innét. Persze, gyere. Anya, igen lányom, kaphatok egy kisebb pénzt, mert szeretnék venni magamnak pár ruhát. Persze, gyere csak. Na. Azért véletlen megette a pénzt, de nem baj. Tessék lányom. Köszi anya. Mi ez a zsivaj? Ó, szia anya. Szia fiam. Ő miért kapott csak pénzt? Hát, mert kért, mert akar venni pár ruhát. Ó, már értem. Én is kaphatok? Hát, igen. Köszi, anya. Na. Megkísérlek titeket most a boltba. Várjál, van itt még valaki, igen. Drágám. Igen. Vigyáznál a két kicsire? Persze, de miért? Hát miért elmegyünk a gyerekekkel boltba? Mert ruhát akarnak venni. Ó. Értem. Persze. Köszi. Bocsássatok, itt vagyok, csak volt egy kis dolgom. Na, folytassuk. Köszi, drágám.
Napot. Szeretnénk venni a két kicsinek pár ilyen ruhát. Jó választás, itt vannak. Ó, köszönjük. Ez jó lesz estére nektek. Ez a fiúnak, ez meg a lánynak. Nézzük meg többit is, mert... Meg is kell venni pár cuccot. Bár neki kevés ruhája van, ugye? Bocsánat, skacok, csak véletlenül mondtam. Na, akkor ez, meg többiknek is kell venni. Miért te miért húzza fel? Ez a párba tesztére, vagyis nekem testére. Na. Ennyit, és két kicsinek. Na, ez is jó lesz. Van ilyen, de nem baj. Ezt is elvisszük. Na, nézd meg ezt. Ezt is a lánynak. Még itt azért neki nem. Nézzük meg, hogy ezzel jó lesz neki. Ja, ennyit szeretnénk. $2, rendben. Viszontlátásra.